Na sziasztok srácok és lányok, én x vagyok, és a mai videóban randomizerezni fogunk, de nem akármi, nem publikon, hanem egy bizonyos személlyel, aki úgy volt, hogy eltűnik, de visszajött, mert utálatos nem bír lejönni rólam, és akkor mai videóban velem tart. Dragon, sziasztok! Igen, Dragon visszatért. Na akkor be is lépünk a játékba, el is altatnak. Nem is kell elmondjam, hogy a legjobb időkor vesszük megint a videót, 20 ilyen hajnali fele van. Haj meg. Kaptam egy minigánt, aminek konkrétan nincs se tölténye, se hitbox. Bírom spamelni a végtelenségig. Hát ja, nekem meg rossz fegyverem Na volt. jó, kicsit lenémítottam magam, máma picit megszopatom. Szóval srácok, maradjatok itt a videó végéig, mert brutál lesz, mert szétszivatjuk Dragont. Na, közben ne felejtkezzetek majd feliratkozni. És nyomj egy lájkot. Igen, mert Dragon éjjel fog még a végén halni, nélküle. Tud... Egy kiló kenyér. Én nem vagy Kresszer. Hello. Ja, vissza kéne... X-Ice-nak ma szerencséje van, mert elég fáradt vagyok. Igen, máma, ne tudjátok meg mennyi videót felvettünk. Jegyzá! Leszullak! Picit elveszem inkább a hangerejét a játéknak, mert... És nagyon félünk, hogy ne kap, mert a mai videóban kaptunk már copyrightot, és nem akarok még egyet. Az is egy évre ezt kivágni. Ha minden igaz, ti ezt a videót vagy holnap, vagy még máma fogjátok látni, nem tudom. Nem tudom mikor. Attól függ, hogy lesz-e kedvem megvágni egyáltalán. Ha nem lesz kedvem, az szar lesz. Jippi, én meg repülök. Hát igen, szokták mondani azt, hogy szállj el, kis madár. Hoppá. Jaj! El kellett volna vakítsam. Mire vagyok én felkészülve? Kommentben leírhatjátok, hogy ki a legjobb. Tudjuk, hogy én vagyok az. Aha, a rossz viccekben. Abban jobb vagy. Ha már komment, akkor írjátok le, hogy mit gondoltok, ki az idősebb. Én vagy Dragon. Mert elmondom, mert ezt meg fogjátok bánni, hogyha mert ezt még ti se tudjátok szerintem. Hé! Feri, kövess engem! Ez lement?! De ugye tudod, hogy most az előbb kimondtad a rendes nevemet. Nem mondtam ki, Dragont mondtam. De hogy most nem, majd nézz vissza a videóba. Jó, kivágom. Tök De mindegy. igazából szólíthat bárhogyan, mert nem titkolom az igazi nevemet, szóval eldönthetitek a kommentben, hogy az igazi nevemen szólítson, vagy a YouTube-os nevemen, szóval tudjátok. Dragonnak TikTokját majd oda linkelem a leírásban, ha akarja, de szerintem lusta leszek arra is. Szóval tök mindegy. Mert neki nincsen YouTube csatornája, mert egy béna.
Neked meg tessék egy lézertöltény. Nagyon izgalmas. Így, ezt mellé lőttem. Bum. És most ennek örömére, happily I can fly. Egy macs! Jó, ezt Feri, ugorj le a mapról. És nézz fölfele közben. Ugorj le a mapról és nézz fölfele közben. Te is látod? Egy macska. Igen, egy macska. Hány percesre csináljuk ezt a videót, vagy ma tényleg késő van? Valaki sniperes. 2 pálya? Az szerintem elég lesz. 10 perces egy pálya. Elég lesz megvágnom amúgy is. Ja, 2 pálya, és akkor elköszönünk közben. Ezen kívül még 2 pálya, vagy ezzel együtt? Még egy. Szerintem még ezzel legyen egy. Még Nem tudom. szerintem ez legyen az első, és akkor már ez lesz a második pálya, mert hát az eszemnek is vannak korlátjai. Ahogy alapul. Azt, hogyha figyeljetek, nektek csak jobb lesz, mert mi fogunk szívni vele, és pontosabban én, mert neki csak annyi a feladata, hogy legyen itt a videóban, aztán kap ingyen promóciót a TikTokjára, meg nagyjából ennyi a feladata. Majd az én TikTokomra is kirakunk majd ebből a videóból egy kis részletet, hogy több néző lehessen, meg ilyenek. Meg az én TikTokomra is. Mindenképpen kövessetek be, mert ha meg lesz az 1000 követő, ott is tervezek live-okat, és ha itt meg lesz a feliratkozó szám, akkor... Ja, várjál, itt nem feliratkozó szám, el is felejtettem már régen YouTube-oztam. Amúgy tényleg jó régen köszöntünk el a nézőinktől. Te pedig Sine. Na és most akkor egy jó kérdés. Son Goku vagy Naruto? Írjátok le kommentbe. Személy szerint Naruto. Szerintem is. Na mindegy. Nem akarok meghalni. Reszeteltem. Na azért. Mindjárt én segítek neked egy akkorával, hogy leszáll a fejed. Hallak ám. Gyere ide. Direkt vagy. Na hol vagy már? Te voltál. Mi? Már megem mit akarsz? Voltam, és Én pedig nem. Nézd majd vissza a videóba. a videóban. Oké, nyugodtan. Hallod Feri, finkpálna! Finkpálna! Meg tessék egy kis shotgun a fejedbe. Kínai! Megperzseltétek. Vagyis felméri barát tartalom, nem mondhatom ki ezt a szót. Kösz, hogy látsz engem, de nem igen érdekel. Nem, ez a Puss in Bootsból egy idézet, nem jut eszembe magyarul a neve. Hallod Feri? Hagyjál! Most ebbe belehaltál. És igazából szerintem ezentúl mindig ilyen este fele fogjuk felvenni a videókat, mert akkor nyugi van. Nagyjából. Vedd fel, azt még megengedem, hogy föl... Jó, ha neked nem kell, akkor majd fölveszem én. Na, amúgy tessék, ezt fölveheted. Megnézzük, melyik ér többet.
Mario vagy a Pizza Tower. Ott egy harmadik. Jaj, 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 jaj. Na szóval, közben történt egy kisebb problémám. Hallod, neked mi a bajod? Dögölj meg! Mondtam, dögölj már meg! Na. Ja, hogy nem hold. Mennyi életed van, nem tudom. Ez 2 év lesz legyilkolnom. Szia! Miért nem akarod meghalni? Már meghaltál. De akkor segítek is rajtad. De, ez komoly? Azt mondtad, nem bízsz meghalni. Oké, hogy te vagy a szerver tulajdonosa, de ezt azért nem kéne csinálnod. Nem is csináltam. Amúgy remote-olni nem merek, mert nem tudom melyik copyrightos ezek közül. És nem akarok sok részletet kivágni a videóba. Mert még a végén elérünk oda, hogy 0 perces lesz a videó, mert annyi copyrightot szereztem. Ja, tényleg akkor most a táncokat nem is kellene csinálni, ugye? Hogyha tudnánk, hogy melyik copyrightos, akkor lehetne. De hogy most mivel nem tudjuk, egyelőre anyagoljuk. De szerintem egy ukulele nem copyrightos. Viszont szia! Konkrétan rászívok egyet a töltényre. De milyen? Milyen? A muskéta egy lövetű. Nem mondod. Észrevetted már. Hallod, be bírtak lőni. Ó, csak egyszer kapjak egy izét. Hol vagy? Szia! Megkaptam Wolverine-nak a izéjét, a karmait. Mármint ilyen techno verzió. Ilyen future verzió. Kus. Szia! Get! Mennyi a Banhammerre? Milyen menő már ez? Tudok így ugrálni nagyokat. Szia! Jó. Meg is haltam. Jó, ezt én meghaltam. De lehet én is, mert ez a fegyver irányíthatatlan, amit kaptam. Srácok, akkor nem indítottam el a videót, de volt egy olyan tipp, hogy a minigun haszontalan, szóval ne is használjam. De a titán az nem használhatatlan. Az elég jó használom. De hol vagy? Zombikat tettél le, vagy mi? Ha hallom őket. Jó, ez kompilátos, ezt tudom fejből, mert erre már egyszer az egyik játékban kaptam. Miközben videót vettem fel, az egy másik barátommal volt. Amúgy véletlenül gyanús, hogy egy ekkora fegyver egy ilyen vékony fa mögé bújok.
Nem? Feri. Jó. Már megszoktam. Nem? Dragon. Most Dragon kirédzselt. Na jó. Elkezdtem moonwalkolni, ezt meghótam. Headshot. Figyelj, te haltál meg előbb. Minecraftozok? Na. Építsünk fel a build magasságig, ott úgyse vesz észre. Oké, itt úgyse vesz észre. Csak nem is sniperem van. Amúgy te hol a fenében vagy? Valahol. Kint nem láttalak, szóval valahogy itt kell legyél. Most elbújtál a pálya végéig? Mert 7 másod. Gyerünk, utolsó másodpercben. Nem, meg fogom szerezni a killet. Meghaltál! Na, akkor ez legyen... Várja, megnézem mennyi videót vettünk fel. Szerintem... Nem akarunk egy fél órás videót, ugye? Vagy akarsz, hogy mi legyen? Igen. Akkor most gyere ide, leveszem a játékhangot, hogy ezt úgy emótolhatunk is. De te is vedd le, mert nálad hallatszik. A Roblox hangját vedd le. Mehet? Na akkor emótolja. Na akkor köszönjük, hogy velünk tartottatok. Én x voltam, és velem tartott Idiót. Na, azért. És akkor szerintem sziasztok! Te is köszönj el.